Piroska és Asterix. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer ez a Piri lány, aki az erdő mellett a kis faluban élt édesanyjával. Egy nap édesanyja szépen megkérte, vigyen egy kis pogácsát és bort a nagyanyjának. Ezt a beszélgetést meghallotta Asterix, aki nyomban nyomába eredt és követte a sötét erdőn át. Piri nem ismerte az erdőt és veszélyeit, élvezte a napsütést, ami persze nem jutott át a sűrű fákon, és örömében táncra kelt és énekelt, és jókedvűen haladt az erdőnek egy ismeretlen pontjára, ahol a nagyanyó házát félte megtalálni. Piri, ahogy járkelt az erdőben, egyre jobban érezte magát, kezdte fölismerni, megismerni saját testét is. Mikor ezt megneszelte, Asterix előrontott a bozótból, és úgy döntött, hogy boldoggá teszi Piroskát. Piroska először meglepődött, de aztán nem állt ellen. Nagyanyó közben félrevonult egy kicsit, hiszen dolga akadt. Asterixet ez nem zavarta annyira, hiszen a nagyanyó pont háttal állt nekik, így hát bepróbálkozott Piroskánál hátulról, élesben, szárazon, vazelin nélkül. Nem számított arra, hogy Piroskának ez tetszeni fog, ezért előkapta és megkortyintotta varázsitalát, amit még a varázslótól kapott. Eközben nagyanyó elszenderült szokásához híven, akut alkoholista volt, ez látszik is a környezetén. Piroska nem is értem, miért vitt neki annyi bort még pluszba, hiszen volt a háznál. Asterix úgy volt vele, részegpinát még úgysem kurtam, nem haraptam, itt az ideje, hogy kipróbáljuk. Majd miután magáévá tette, befeküdt helyére, hogy Piroska ha rá fog támadni. Arra azonban nem számított, hogy menet közben Piroska megismerte nem csak a saját, de a férfiak testét is. Tudta jól egyből, hogy mit kell keresni Asterixen. Asterix ezen nagyon meglepődött, sőt, mondhatni meg is ilyet. De akkor már késő volt, hiszen Piroska hajthatatlan volt, és már nem lehetett leállítani. Piroska nagyon erős és kitartó volt, de végül Asterixnek a varázsital segítségével mégiscsak sikerült elmenekülnie. Erőt, kitartást, fáradtságot nem kímélve, még nemi szervét is kockára tette, hogy kerítésen keresztül távozhasson, és Piroska elől örökre megmenekülhessen. Itt a vége, fuss el véle!